mehet. Sziasztok, ez itt a Minecraft 1.8.9, és ma mindenféléket ki fogunk próbálni, és mindenféléket fogunk csinálni. Ezt még én is először fogom kipróbálni, mindegyiket. Először is valamit, ez még nem tudom pontosan, hogy mi. Fogunk, először is kell egy kő, vöröskő, meg kell még vöröskőfákja, meg sima fákját is beszedek, mert nem tudom, hogy melyik kell hozzá. És az a lényege, hogy itt egy valamit be fogok rakni, és köpködni ki egyfolytában. Kell hozzá még egy adagoló, mert az nem itt lesz. Akkor ide írom be. Adag. Itt van. Adagoló. És azt hiszem ennyi. Így. És most egy olyat fogok. Ja, azt már mondtam. Így. És azt mondja, hogy úgy kell, hogy így. Ide a tetejére. Így. Az alsó réteget azt valahogy eltüntetjük. Így. És akkor én sima fákjával megpróbálom, de szerintem ez vöröskőfákja kell hozzá, de nem baj. Megnézem, attól függ, hogy sikerül. És ide kell egy adagoló, pont így, igen. És így. Én nem ide akartam. Így. Ez nem kell. Így. Ide. És ide most berakok mondjuk követ, ilyen követ, és akkor az igazság pillanata, tudom, ide vöröskő kell, vagyis vörös fákja kell ide, úgy látszik, és így, és akkor most úgy érzem, hogy ez sajnos modos, ugyanúgy, mert vagy megpróbálom úgy, ahogy egy videóban láttam, úgyhogy mondjuk azt berakom a gyémántsisakot, így, és ó, na végre! Hát igen, csak ezt nem pont így kellett volna, mert én úgy gondoltam, hogy többet köp ki majd, rengeteget így köpköd ki, és megnézzük, na, szép vagyok, hát, szép vagyok, jó van. Jesszus, mi? Hát, ja. Hops. Ja. Jesszus. Úgy. Jó, mi? Nem baj. Most pedig egy tűzijátékot fogok megpróbálni, ugyanezzel a módszerrel, méghozzá, vagyis nem pont ugyanezzel a módszerrel, csak hasonlóval. Méghozzá azt csinálom, hogy berakok
az adagolóba 3 tűzjátékcsillagot, az előre is belerakom, és azt mondja, hogy most csak kell vöröskő, így, idáig mondjuk, és kirakok egy vörösköt, és nem pont erre számítottam. Csak oda kilőttem. Mert lehet, hogy ide a kidobó kell szerintem. Ja, szerintem a kidobó kell. Akkor mindjárt rakok egy kidobót. Először is ezt hatástalanítjuk. És hoppá, tűzjátékcsillagok benn maradtak. Nem baj. És akkor most rakok egy kidobót. Itt van egy kidobó, és akkor a fenébe. Mit csinálok? Össze-vissza csinálok mindent. Itt egy kidobó, az rosszul raktam. Na itt, így. Király. Ja, tűzjátékcsillagot elfelejtettem. Azt mondja, hogy berakom a 3 tűzjátékcsillagot, és remélem nagyon sikerül, remélem. Jaj, csak sikerüljön, szorítsatok. Sejtettem, hogy ez lesz. De hogy nem lövi ki? Ezt nem értem. Lehet, hogy kellene egy elismétlő. Hát... Megye fene, elismétlőt megpróbálom. Egy elismétlővel, és hát ha sikerül, nem így akarom, így, és rakok egy vöröskölt, és mi történik? Hát semmi. Mindig csak kidobja, és nem történik semmi más. Csak kidobja a hátsóját. Akkor félek, gyerekek, hogy tűzjáték, akkor az mégis modos, hogy fellövi az égbe. De hát, nem baj. Pedig jó, tűzjátékoztam volna, mert akkor nektek tűzjátékoztam volna. Nem baj. És most a következő, amit meg szeretnék csinálni veletek, az, hogy szeretnék megmutatni valamit. Először is, hol van? Hol is? Ja, itt van. Sín. Várjatok. Vöröskő. Nem kell, se kell. Se kell. Se. Jó, így. És először is rakunk egy érzékelő sínt, aktiváló sínt, elektromos sínt, meg egy csillét. Ja? Fel is vagyok szerelkezve. Akkor hát rakok egy érzékelő sínt, ezt nem így akartam, nem baj, mert nem lehet forgatni sajnos. Aktiváló sín, és ez nem tudom pontosan, hogy így hogy áll össze a kép, még nem próbáltam. Rakok itt követ, ne sikoljunk ki. Azt mondja, hogy de rakunk még egy követ, és voilà. Először is. Ja, tudom már. Jó. Elektromos sín. Ezt ide is rakunk egy aktiválót. Meg egy elektromosat ide. Vagyis nem. Először is. Úgyhogy
aktiváló sím, és akkor egy érzékelő, és jöhet a trükk. Itt a csille, és csak ez világít, nem baj. Ami? Mi van? Azt akkor így. Na jó, én ezzel nem próbálkozok többet, mert ezt nem tudom, hogy most hogyan sikerült. Na mindegy, az a lényege, hogy nagyon durva a játék maga, és hát itt most a következő dolgot mutatok nektek. Ez sem, meg ez sem. Először is ott a víz, jaj de jó, nem is gondoltam volna, hogy ilyen közel lesz. Menjünk gyorsan a fenébe. Pókica mászik. Na, most ezt szeretném nektek mutatni. Ez nem modos, egyszerűen meg lehet csinálni. És én most direkt szétrombolom a csónakot, úgyhogy gyorsan nekimész, és paf! Ilyenkor három deszkát ad ki, és 2 botot. Ez ilyenkor szétesik a csónak, és akkor hát úgy jönnek a darabjaid. Jesszusom, hogy szörnyek vannak. Ott egy creeper. Úristenem. Mi az itt? Creeper család? Atya ég. Aj, karamba.